a mai meditációt a teli hold pozitív hatásainak és az életünkben eztán bekövetkező üdeváltozásoknak szenteljük. Úgyhogy arra kérlek, hogy keress a lakásban egy csendes helyet, és feküdj le egy ágyra, vagy helyezkedj el kényelmesen egy fotelban. Hunyd be a szemed, és kezdj el befelé figyelni. Végy egy jó mély lélegzetet, majd lassan fújd ki a levegőt. Még egy jó nagy levegő, és lassan kiereszted. És kezdj el egyenletesen a saját ritmusodban lélegezni. A tudatod pihen, és érzed is, hogy lassan álomszerű állapotba kerülsz. Ellazulnak a tagjaid. Megpihen most minden testrészed. Elernyednek a végtagjaid. A gerincoszlopod is elengedi a tárolt feszültséget. Nagyszerűen érzed magad. Egyre nyugodtabb minden egyes sejted. Csak önmagadra figyelsz. Csak a légzésedre. Semmi másra. Tudatod is nyugodt. Békés. Tudod, hogy biztonságban vagy. A lelked lassan utazásra kész. Ahogy mélyen belélegzel, szeretetet veszel magadhoz. Kilélegezve pedig elengeded a fáradtságot, a feszültséget, a zavaró gondolatokat és érzéseket. Ahogy ott fekszel, ahogy pihensz, arra leszel figyelmes, hogy egyre kevésbé érzed a testedet körülvevő ágyat. Már nem érzed a takaró érintését, a ruháid súlyát. Kicsit olyan érzés, mintha lebegnél. Könnyű vagy, mint mindig, amikor meditálsz, vagy álmodban utazol. Érzed, hogy egyre feljebb és feljebb emelkedsz. Már felülről látod a szobát, a bútorokat, majd az egész házat, amelyben élsz, és a környező utcákat. A levegő kicsit hűvös, friss. Odakint sötét van. Alig járnak már az utcákon. Talán szereted ezt. Szereted az éj csendjét. Az érzést, ahogy a friss levegő megtölti a tüdőd. No, és a repülést. Ahogy szállsz egyre magasabbra, könnyedén, lágyan, egyé válva az esti áramlatokkal,
és a levegővel. Már egész magasan jársz, az égbolt sötétkék palástja körbevesz, te pedig mosolyogva gyönyörködsz a csillagtengerben, amely odafentről sokkal látványosabb, mint amilyennek lentről valaha is láttad. Lehúnyod a szemed, mert tudod, hogy miért vagy itt, hogy miért erre jöttél. Egy angyalra vársz, a teli hold angyalára, aki hamarosan megérkezik hozzád. Ahogy erre gondolsz, már is hatalmas fényesség támad. A lezárt szemeiden át is érzed, hogy mennyire elképesztő a ragyogás, amely belőle árad. És a szeretet, ami körbeveszi őt, ami belőle sugárzik, és ami hamarosan beborít téged is. Vagy a szárnyai ölelését érzed. Magad sem tudod, csak azt, hogy boldog vagy. Az angyal puszta jelenléte is olyan földön túli boldogsággal tölt el, hogy arra keresve sem találnál szavakat. Lassan kinyitod a szemed, de csak hunyorogva tudsz ránézni. Mese szép, hullámzó, ezüstös fényű, aurájából a szivárvány minden színe visszatükröződik rád. Talán még életedben nem láttál ilyen szépet. Mosolyogva néz rád, majd feléd nyújtja a kezét. Nagyon nagy hatással van rád, és ő csak tovább mosolyog. Kecses kezét a mellkasodra teszi, majd csengő-bongó hangját a fejedben hallod, akárcsak a hárfa muzsikát. Arra kér, engedd el magad, nyisd meg a szíved, élj meg az elengedésnek. Mély levegőt veszel, elmerülsz a tekintetében, a fényében. Arra kér, hogy nézz a teli holdra. Arra fordítod a fejed felfelé, és elmerülsz a hold ezüstjében. Csodásan ragyog. Talán eszedbe jut, hogy mennyit nézted gyermekkorodban, milyen varázslatosnak láttad. Érezted a hatalmát, a misztikus erejét, sőt azt is, hogy ezeknek az éjjeleknek, amikor ő ilyen telt, ilyen kerek, varázslatos ereje van. Különös érzés kerít a hatalmába. Az ezüstös fény lüktetve ömlik rád, akárcsak a zuhanyrózsából alápergő vízcseppek. A fény beborít, körülvesz, a rezgése átjárja a fejed búbjától a talpadig,
minden egyes sejtedet. Átadod magad ennek a mesés érzésnek. Miközben érzed, megnyílik a szíved, és teljes mértékben egyé tudsz válni a teli hold fényének különleges energiáival. Az angyal hangja szelíden figyelmeztet arra, hogy itt az idő. Itt az idő más szintre emelni a dolgokat. Eljött a pillanat, hogy megbocsáss, hogy elengedd azokat a dolgokat, melyek nem szolgálják már a fejlődésedet. Mélyen teleszívod a tüdőt friss levegővel, majd hangosan, határozottan kimondod. Ma elengedek minden olyan érzést, gondolatot, mintát és hiedelmet, ami gátolja a fejlődésemet, és nem engedi, hogy a saját utamon járjak. Erőteljesen kifújod a levegőt, és talán látod is, amint szürke füst formájában távozik minden negatív energia, amely eddig blokként visszafogott téged. A teli hold angyala megerősítően bólint, majd előre mutat. Arra nézel és látod, hogy a holdfénye megvilágítja előtted az utat. Egy ragyogó ösvény jelenik meg, ami meghökkentő módon a semmiben lebeg. Mintha csak fényből lenne. Mégis tökéletesen járható, mint egy erdei sétány. A két oldalán fényes fűszálak hajladoznak. Mögöttük kék fényben tündöklő virágok és cserjék. Mögöttük sejtelmes fényű fák. Elindulsz az ösvényen. Érzed a fényes homok hűvösségét a talpad alatt, és a bőrödet megcirógató fűszálak végét. Ahogy haladsz ezen a fényes ösvényen, elmerülsz a gondolataidban. Azon töprengsz, vajon merre tart az életed? Távolodsz a múlttól, vagy épp ellenkezőleg benne élsz? Vajon van olyan rossz élményed, ami máig kísért, ami elől nem tudsz elfutni, amit magad után vonszolsz, mint egy súlyos béklyót? Van úgy, hogy azt érzed, nem bírod tovább, hogy fáradt vagy, belefáradtál a régmúlt sérelmeibe. Ahogy ezen töprengsz, megdöbbenve konstatálod, hogy bár a táj ugyanolyan mesés, mint korábban volt, már egy földél szintéren gyalogolsz. A távolban hegyek, a teli hold fényében ezüstnek hat
látható táj a talpad alatt, hófehér homokos út, az erdő két oldalt lágyan susog, az út mentén apró vadvirágok, neszező rovarok, fűszálakon himbálózó, fénylő katica bogarak, sós a levegő, érzed az ajkadon az ízét, és ahogy erre rádöbbensz, meghallod az óceán hullámainak, semmihez sem fogható morajlását. Lágyan fúj a szél, belekap a hajadba, mintha megsimogatná. Egy kisebb domb után meg is látod a hatalmas kékséget, ahogy a maga fenséges mi voltával elterül előtted, és a végtelenbe nyúlik, hogy ott összeölelkezzen a csillagokkal tarkított égbolttal. A teli volt fénye most szemből világít, ezüstös korongja, mintha a vízen úszna. Képe elmosódik a hullámok játékában. Béke van, csend és nyugalom. Csak a hullámok hangját hozza feléd a szél. Lesétálsz egészen a vízpartig, és elmosolyodsz, ahogy megérzed a nedves fönnyt a talpad alatt. A vízbe sétálsz, és lehúnyod a szemed egy pillanatra, amikor a jól esően hűvös hullámok elérnek, és térdig bevizeznek. Beljebb gázolsz, néha megállsz. Érzed, hogy a nedves homok szemeken át lüktető erővel áramlik beléd földanya energiája. Ahogy a teli holdat nézed, úgy érzed, hogy egyszerre összekapcsolódik benned az ég és a föld. Tudod, hogy a legjobb helyen vagy, a legjobb időben. Hálás vagy a pillanatért. Hálás vagy a lehetőségért, amiért itt lehetsz. Ahogy a vízben ácsorogsz, észreveszed, hogy tőled nem messze egy móló emelkedik ki a sötétségből. Rajta egy alak, aki egyenesen feléd fordul, és merőn néz, mintha várna rád. Így hát elindulsz felé, nem sietve, de annál kíváncsibban. Ahogy közelebb érsz, látod, hogy az édesapád az, a lépcső alján áll, egy kosárral a kezében. Közelebb mész hozzá, mire elmosolyodik, és a kezét nyújtja feléd. Tudja, hogy okkal vagy itt, és hogy komolyak a szándékaid. Tisztában van vele, hogy eljött a te időd, ezért van ő is ma itt. Segíteni szeretne neked. Feléd nyújtja a kosarat.
elveszed, belenézel és látod, hogy tel is tele van virágszirmokkal. Kérdőn nézel rá, mire így szól hozzád. Én bízom benned. Tudom, hogy képes vagy rá. Most menj, és tedd meg, amit meg kell tenned. Én hiszek benned. Ezt sose felejtsd el. Ha úgy érzed, öleld meg nyugodtan. Köszönd meg a tanítást és az áldását. Majd indulj el a múló lépcsőin felfelé. És sétálj végig rajta. Közben a teli hold fényében gyönyörködsz, hiszen mese szép. Ahogy megigézve nézed, hallod, amint a múló öreg deszkái megnyikordulnak a lépteid alatt. Egy-egy pillanatra megállsz, neki támaszkodsz a korlátnak, és beleveszel az óceánt beragyogó, teli hold látványába. Érzed a ragyogó energiáját, és a bőrödet végig simító friss levegő, üde hűvösségét. Mélyen teleszívod magad a sós tengeri levegővel, és érzed, ahogy minden egyes légvétellel egyre tisztábbá válnak a benned lévő energiák. Jó mélyeket szívsz belőle, és csak tisztulsz, fényesebbé, egészségesebbé, és erősebbé válhatsz. Aztán eszedbe jut a karodon pihenő kosár, amit az édesapádtól kaptál. Önkéntelenül is belemarkolsz a színes kupacba, és elámulsz, mert az érintésük olyan, akár a leglágyabb sejem. Furcsa mód, pontosan tudod, hogy mik ezek. Minden egyes virágszirom egy-egy helyzetet jelképez az életedben, amit szeretnél elengedni. Más szirmok olyan emberek és érzések jelképei, akik és amik már nem szolgálják a jelen életedet. És te tudod, hogy mit kell tenned. Érzed, ahogy a teli hold büszkén néz, és fényével óvon kísér téged. Hangosan kimondod, készen állok elengedni mindazt, ami nem ad számomra lelki táplálékot. Átadom a teli holdnak minden félelmem, minden fájdalmam és aggódásom. Tudom, hogy minden esemény értem van, minden a fejlődésemet szolgálja. Lassan elérkezel az első állomásra. Kezedbe veszel egy virágszirmot, és megnevezed. Elmondod, hogy kit vagy, mit jelképez ez a szirom a számodra. Mi az, amitől elsőként szeretnél megválni? Ez lehet egy személy, egy helyzet, vagy akár egy rossz érzés is. Ha ezek egymáshoz kapcsolódnak,
foghatsz egy maroknyit is a szirmokból. Hangosan kimondod hát. Elengedlek jó szívvel. Elbúcsúzom tőled. És azzal a szirmokat az óceánba szórod. Látod, ahogy könnyedén aláperegnek, majd megpihennek a sötét hullámok felszínén. Látod, ahogy a teli hold fénye megvilágítja még őket, majd a hirtelen feltámadó szél elsodorja őket oda, ahová valók. Megkönnyebbülést érzel. Noha ez még csak az első állomásod volt. Lassan tovább sétálsz a múlón, és mélyen teleszívod a tüdőd a friss levegővel. Tudatosítod magadban, hogy az elengedés nem egy örökre szóló búcsú, csak az egészségtelen kötelékek megszüntetése, amelyek jelenleg nem szolgálják a fejlődésedet. A görcsös ragaszkodás, az örökös félelmek elengedése pedig a gyógyulásodat szolgálják. A következő állomáshoz érkezel. Megállsz és arra gondolsz, akit itt el szeretnél engedni. Lehet, hogy könnybe lábad a szemed, mert akiről szó van, már nincs az élők sorában. Akkor, amikor elment, nem tehettél mást. Nem volt választásod. Neki eljött az ideje, neked pedig el kellett engedned. Talán nem ment könnyen. Lehet, hogy úgy fájt, mint még soha semmi azelőtt. Talán azt érezted, hogy kevés idő adatott együtt. De ő elment, visszavonhatatlanul, és óriási űrt hagyott itt maga után. A kezedbe veszed az őt szimbolizáló szirmot. Engedd, hogy a könnyeid végigcsorogjanak az arcodon. Ne sajnáld ezt. A fájdalom a könnyeken át távozik. Talán a szirommal felítatod a könnyedet. Lehet, hogy nem könnyű ez a pillanat. Lehet, hogy azt érzed, még ezt a szirmot sem tudod elengedni. De ez nem így van. Ne félj, kérlek. Ahogy ott ácsorogsz, egyszer csak a teli hold fényében egy csónakot veszel észre, amely feléd közeledik. Ő ott, akit annyira szerettél, és akit ideje korán elveszítettél. Ő, akit éppen elengedni kívánsz, és akibe oly kétségbe esetten kapaszkodnál még mindig. Mosolyogva hint feléd, te pedig látod, hogy a hold ezüstjében az angyalok fényéhez hasonlóan ragyog az aurája. Oda hátról érkezett. Azért jött, hogy segítsen neked, hogy bátorítson téged. Látod, hogy fiatal, egészséges, boldog, jól érzi magát.
egy másik dimenzióban él. Boldogabb, mint valaha idelent, a földi valóságban. Hallod a hangját is, ahogy azt mondja neked, hogy az elengedés nem azt jelenti, hogy elfelejted, vagy nem szereted őt, hanem azt, hogy méltó helyre emeled a szívedben. Ő örökre a részed marad. A lelke, a szelleme tovább él. Csak a testét, a levetett földi ruháját hagyta maga mögött. Melegen mosolyog rád. Érzed, hogy mennyire szeret. Mennyire boldog, hogy láthat téged, hogy üzenhet neked. Feléd kiabál, szeretlek, ne félj. Boldog vagyok, hogy láthatlak téged. És végre megérted, hogy én itt vagyok, és örökre veled leszek. De szeretném, ha nem kínoznád magad tovább. Mennem kellett. Ez nem a te hibád. Lehet, hogy még jobban elérzékenyülsz. De most már a viszontlátás örömétől és a megmenyeküléstől. És lehet, hogy van valami, amit már nem tudtál neki elmondani. Mondd ki, kérlek. Köszönöm, hogy az életem része voltál. Köszönöm neked, és nagyon sajnálom, hogy nem volt több időnk, és nem tudtam többet adni neked, hogy nem tudtunk többet együtt lenni, hogy nem tudtam több jót tenni az életedben. Ő csak mosolyog, és a távolból feléd nyúl, mintha megsimogatná az arcod, és egyszeriben érzed őt. Érzed, hogy ott áll melletted, régi fénylő földi testében, és megölel téged. Valós az ölelés, valós az érintése, a hangja, a lénye. A könnyeiden átöleled őt, miközben lassan elengeded a virágszirmot. Amikor felnézel, már újra a csónakban látod őt. Mosolyogva int feléd, és azt mondja, hogy fogtok még találkozni, ne félj. Aztán eltűnik a hold ezüstös fényében, és te lassan folytatod az utat tovább. De minden egyes lépéssel érzed a hálát, ami átjárja a tested, és tudod, hogy ennél nagyobb csoda, amit most megéltél, nem is történhetett volna veled. Ahogy sétálsz, azon töprengsz. Vajon mennyi érzés és gondolat van még a lelked mélyén, amihez ragaszkodsz? Talán magad sem tudod, hogy miért. Belenyúlsz a kosárba, megnevezed a következő szirmot, és a vízbe dobod. Utána pedig már nyúlsz is a következőért, és az azt követőért. Egymás után engeded őket szélnek, miközben kimondod mindig, hogy éppen mitől szabadulsz meg, mit engedsz el örökre.
nézed, ahogy a víz elsodorja őket, és érzed, ahogy egyre könnyebbé válik a lelked. Elengeded a bűntudatot, a sértettséget, a neheztelést, a gyermekkori fájdalmakat, az örökös félelmet, a szorongást, a kisebb rendőrségi érzést, a pánikot, a jövőtől való félelmet. A szirmok egymás után hullanak a sötét hullámokba. Ahogy sétálsz az öreg desztákon, meglátod a múlón szembe jönni azt a személyt, aki életed során a legjobban megbántott téged, aki fájdalmat okozott, vagy félelembe kergetett, aki tönkretette a hitedet, az önbecsülésedet, vagy elvette a lelki békédet. És ez a fájdalom még mindig ott van a szívedben. Érzed, hogy szorítod a soron következő szirmot a kezedben. Talán nem tudod, hogyan szabadulhatnál meg tőle végleg, hiszen még most is annyira fáj mindaz, amit veled tett. Még ha azt is hitted, hogy megbocsátottál neki, ott hordozod a szomorúságot a szívedben. Ő lehajtott fejjel közeledik. Gyötri a bűntudat, szinte rád sem mer nézni. Talán tudja, hogy igazságtalan volt. A saját sérelmeit torolta meg rajtad. A bocsánatodért jött. Letérdel eléd, és azt mondja: annyira sajnálom. Hirtelen nem is tudsz mit mondani. Csak nézed őt gyanakodva. De érzed, látod, ezúttal valóban komolyan gondolja. Látod a fájdalmát, hogy időközben rádöbbent, hogy mit tett. Tudatosítod magadban, hogy sokat kaptál tőle, fejlődtél általa. Nem élheted le az életed úgy, hogy folyamatosan neheztelsz. Szabaddá kell, hogy válj azáltal, hogy elengedsz minden hozzá kapcsolódó rossz érzést. Ha már tudod, hogy minden okkal történt, és látod, hogy ő is megbánta. Ő is szabadulni akar, szeretne tovább lépni, fejlődni. Lehet, hogy ez volt életed legnagyobb leckéje, amit tőle kaptál. Lehet, hogy egy nap képes leszel hálát érezni mindezért. Még akkor is, ha eddig épp ellenkezőleg gondoltál a vele történtekre. Hiszen bármi is volt, ahhoz te is hozzájárultál. Odalépsz hozzá, a szemébe nézel, és így szólsz: én most megbocsátok neked. Elengedem a szívemben lévő fájdalmas érzéseket. Köszönöm a tanítást, és azzal az őt szimbolizáló szirmot a vízbe dobott, és némán végignézett, ahogy a sötét hullámok elsodorják. Ránézel, majd bólintasz, mint egy köszönésképpen, és elsétálsz. Látod, ahogy hosszasan néz tovább, de neked már nem fáj semmi. Nincs miért visszanézned,
nincs miért visszamenned. Az utad előre visz, és végre megérzed a megkönnyebbülést is. Kicsit felszabadult a lelked. Olyan ez, mint egy újjászületés. Felnézel a teli holdra, és a hála érzése átjárja minden egyes sejtedet. Tudod, hogy odafentről támogatnak téged, hogy segítenek az úton. A kosárba nézel, és menet közben kiszórod belőle azokat a szirmokat, amiket eddig nem neveztél meg. De ki is mondhatod, hogy mi mindentől szabadulsz még meg. És lassan elérkezel a móló végére. Ott várnak rád a családtagjaid, a szerelmed, és néhány számodra fontos ember. Azért jöttek, hogy téged ünnepeljenek, hogy gratuláljanak neked, hogy elmondják, hogy milyen büszkék rád. Felmarkolod az utolsó beazonosítatlan szirmokat, és a vízbe dobod őket. A sötét hullámok elsodorják az ezüstös teli hold fényében. Te pedig megkönnyebbülsz. Biztonságban érzed magad a szeretteid mellett, és érzed, hogy milyen büszkék rád, akár csak te magadra, hiszen megcsináltad. Szembenéztél a legmélyebb félelmeiddel és fájdalmaiddal, és elengedted őket. Szeretteid mosolyognak, ajándékokat hoztak neked, amit hálás szívvel fogadsz, és tudod, hogy elérkezett az ünneplés, az új élet ideje. Együtt mentek vissza a partra, ahol megpihentek. Kicsit leülsz a homokba. A csillagokat és a teli holdat nézed. És arra gondolsz, hogy az összes küzdelem, kudarc, csalódás, mind-mind lecke volt csupán, amelyek által fejlődtél, tanultál, kerekebb egész lettél. Mindezeket azért kellett megélni, hogy felkészítsenek egy csodás életre, amit majd értékelni tudsz, amelynek most érkeztél el a kapujába. A teli hold felé fordítod az arcod, sütkérezel a fényében, és mély hálát és szeretetet érzel a világ mindenség iránt. Hangosan kimondod. Üdvözlöm az áldást, melyet a teli hold kínál számomra. Bízom a felsőbb tudatosságomban, és hiszem, hogy elvezet azokhoz az emberekhez és helyzetekhez, melyek a legfőbb jót szolgálják. Hálás vagyok minden embernek, akik valaha beléptek az életembe, és hálás vagyok azoknak is, akik kiléptek belőle. Most már készen állok. Nyitott vagyok befogadni az engem körülvevő bőséget. És kezd el felsorolni, hogy mi mindenre vágysz. A szíved mélyéről beszélj. Mondd el minden álmodat, vágyadat, célodat. Mert bizony, itt nincs lehetetlen, nincs elérhetetlen. Az univerzum nem ismer mértékegységet. Bármit megkaphatsz. Miután
miután elmondtad a vágyaidat, felkelsz és a vízbe sétálsz. Ráfekszel, lebegsz, hagyod, hogy beragyogjon a teli hold ezüstje. Átadod magad az élménynek, töltekezel, hagyod, hogy a víz lemossa rólad a múlt utolsó energiafoszlányait, és megtisztítson annyira, hogy csak a béke és a harmónia maradjon a lelkedben. Amikor úgy érzed, hogy feltöltöttél, kisétálsz, és hálát adsz a segítségért, az élményért. Majd lassan elindulsz visszafelé a füvenyen, a part mentén. Érzed, hogy valami megváltozott benned, és ez a világodra is hatással lesz. Ahogy sétálsz, meglátod a jelen kapuját, amely tárt karokkal vár téged. Új emberként lépsz át rajta. Érzed, hogy veled van a tapasztalat, a bölcsesség, a hála, a tudás és az alázat, amely hozzásegített mindehhez. A kapu túloldalán érezni kezded a saját testedet. Érzed, hogy súlya van a földi ruhádnak. Hallod a szívdobbanásodat, a légvételed hangját. Lehúnyod a szemed, és elkezded hallani a külvilág hangját. Érzékelni a szobád fényeit, az otthonod neszezését. Körbevesznek az ismerős illatok, fények. És elkezdett tudatosítani magad újra a testedben. Visszahívod a figyelmed ide a szobába. Lassan megmozgatod a végtagjaidat. Veszel még néhány mély lélegzetet. És ha úgy érzed, hogy készen vagy rá, kinyitod a szemed. Megérkeztél. Az új életed első másodpercei most kezdődnek el.